Hagyjál békén! Nem érdekel! Most Mr. Winnie-Start nézem! Sziasztok! Én Mr. Winnie-Start vagyok, és ez a Brawl Force végigjátszás 5. része. Itt van velem Marcris. Sziasztok! És akkor tovább. Itt is lennénk. Ja. Akkor melyikre megyünk? Ez erre. Igen, mert ez közel. Tangerinek. Igen, talán. Ez az ilyen narancsága. Istenem, hogy ilyen komoly. Na, de most megint lesz a csomó sötétség. Most miért halkult leírtam? 3, 2, 1, go! Ó, te vagy Predator. Ha már itt van egy zászló. Minek? Várjál. Hát ez hogy is hívják. Tudod leváltani, nem akarod leváltani? Jó. Mi a külön? Ja, jó. De tényleg működik a végtelen? Kezdek fel. Predatorral nem kell. Jó. Oké. Ugrodj egyet és majd előre ugrod. Megvárod még hogy a falkas lesz belőle? Na, én vagyok. Kell érni? Ez meg nagyon is annyi vagyok, de gyere már! Most itt felfelé kell megnézni. Most sem tudom, hogy hol. Na azért. De szerintem négy leesnék, itt most felfelé kell. Ja, oké. Várjál. Még mindig élek? Hol? Jó? Tirulj. Hát ha mondjuk azzal meghalnál, akkor az egy kicsit úgy. De mit csinálsz? Te hozzád ragaszkodik a gépkép. Gyere már. Na. Az ilyen a gépkép. Hát milyen nem jó. Na. Most az egyszer jó ott voltam. 3, 2, 1, go! Elkari. Végül is több élet. Van, pár is Igaz, száját el. jó van. Ezt becsületettem akarod, de nem. Ott a legjobbra cseréltem már. De hogy jó. De én mikor ugrott? Ja, értem, ugrottam. Ja, ez nem jó. Ennek csak a speciál tudok valamire valahol gyilkolni. Uffál le. Azért kiszabadíthatsz egy... Vagy legalább menj rá a zászlóra. Az is jó. Csak csinálj. Jól van, csak itt van egy nagy, meg egy olyan robot, és így egy picit szeretnék biztonságosan lejutni. De ha te meghalsz, én újra életek. Nézd a jogot. Ajaj.
Szerintem jobb szuper eleje van. Ezek egy koktél, ami nem csinál semmit. Sok szuper eleje van. De mit csinál a koktél? A koktél az éppen semmit. Ja, Most már le te. azért kiszabadítom. Jó, van, csak először. Hát kéne szabadítani. Hát várják felétek, és akkor pontosan rávettek. Gratulálok. Közben valaki. Ez mi? Ez csalás, csak rám lőtte a rakétákat. Megint egy fűrész villátom. Jó, azért. Mehetsz, úgyis mehetsz. Ja, ezért az Pszichopata, na! szív. Most eléggé megvan. De ez csak azért van, mert előzőleg én nyertem. Bár már még nem úgy én nyertem, de csak én nyertem. A sötét, Ennyi ez nem jó. és milyen? Ennyi a bíró. Ezt nem is lehet átidni. Sprint! Kétszer megnyúl oda. Nyílata, mert ment szokos sprint. Ja, és ezt nekem mikor akartam? Nem tudom. Tehát olyankor szeretem elmondani, De mit csinálsz? Kösz! hát meg simán Mindig elugrottál volna. Ezzel én voltam. De az előző igen. Ajaj. Hú. Ma hiába jön, de úgysem fog menni. Fogsz menni. Akkor miért nem? Vigyázz, Robba! Mi van itt? Gyerek, ott egy kari. Mi a franc ez? Hopp, hopp! Innen tudok. Ajaj! Ez gáz! De nagyon nem... Úgy látom, van élete. Na, oké. Jó, itt még vannak ellenségek? Nem, még tűrész is van. Egy pont elmegy. Ezt nem is lehet levenni, ne? Ezt le lehet győzni? Szerintem menjél egy zászlóhoz, nekem még elég. Ez ilyeneket is tud. Ez az, nem elég, hogy annyi élet maga. What? Na, menj, szabadíts. Akkor kiszabadítsák. Most nem tudtam, ez még felmegy és hogy rá is es. Hova? Még esek is, még rád is esek. Jó, hogy egy ilyen mutatszók van, de most kiérkezik. Oké. Milyen akkor én van? Nyertünk. Ja, és én mit csinálom? Én ezt nem tudom használni, ugye tudod? És mazol. Egy bőr. Én maradok. A speccet dob rá azért tacsomó után. Nem néztem. Ezt nem tudom. De nem elég dobálni. Nem vég. Ha, ez így jó. Meghoztam? Gyerünk!
veszi most már az életét. Miért? De ez mi, hogy nem veszi az életét? Ja. Szedjél fel egy ilyen specialistára, ha Ajaj, ajaj. Nem kell, nem kockáztatok. Mi az, hogy bent van? Ó. Na ez így jó, ez jó hát. Gyerünk! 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 illetve ezt az nagyon sok élete. Ez nem fog esni! Ez nem fog esni! Nem! Nem? Meg. Én ezt egyedül nem bírom. A legbénább karival. Azért nem a legbénábbal. Jó, de te meg a legjobbal is. Képes voltál elrontani. Ja, kifogásra mindig is van. Ebben miért nem volt? Menjünk rögtön ide. Hát szerintem inkább ki kéne nyílni előtt az elásékeket, a fűrészeket. Na oké, de hát én a fűrészeket tisztatom sem. Én kinyírom a fűrészeket csak. Tudod, ez nem jó, ott van egy. Gyerünk! Ó, Ó! És gyere túléltem. már feljebb. Patrik, Én nem bírok itt felmászni a létrák. gyere már. De nem mászik a lét. És meghalt, oké. Great. Ilyen önkiktató. Na, ezt így össze a csapatunk, itt a boss fog jönni felül, nem menjünk. Jó, akkor itt... Ó. Oh. Oh. Szerintem nyitjuk ezt. Itt van egész kis kapcsolódni, csak hát itt van egy bomba. Vigyázz, bomba! Robbanó bomba. Igen, nem bomba. Még ugyan jókkal itt van. Nagyjából kinyírtuk az ilyen ellenségét, még ott van fenn egy ilyen. Az a tiéd, mert az enyém, mert nekem is már van már kettő, és akkor neked is legyen. Na, na, nem mondom, hogy a legjobb kari, de azért sebezni szerintem lehet vele bőven. Hát az enyém már pont nem boss vettem, de oké. De hogy? De hogy lehetsz ilyen? Rám arra hagyja a boss, aki még csak nem is bírja sebezni. Nem bírom sebezni ezzel a karival. Azaz meghaltam. Mi? Ez volt. Azt hittem, mintha lezuhant volna, de nem a földre. Ezt szerintem megijesztettem. Az volt a baj, hogy meghaltam. Ez előző. Mustár. Mustár. Muskás szín. Na, oké. Go. Nem kupáltam. Ó, itt kell vagyni. Ezek ilyen lapokák. Ó, még él az egyik itt kell. Ajjaj, ezek a forrófék. Na jó, én. Most külön. Ezek kell adni. Ó. Várj, Lecsapom. Jó messze. Így meg. Azt nem bírom szét. A vasat. Mi a franc az
ha alájuk lesz, akkor nem. Jó, nem csak nem csak alá bírják? Hát mondjuk a rákjával, Na, előbb felmegyek a karriert, utána majd elintézem ezt az egészet. Ó, hogy... És nem bírok felugrani. Sprint, tudom. Nem már! Egy oda van, azt is lőjük szét. Én nem, még van egy másik is. Minek az nekünk? Na. De majdnem összesettés minden. Vagy nem tudom. Dobbanni fel. Ezek a fűrészek nem jók ezek a pályára, szóval ne hallj meg még egyszer. Egyre Jó. rosszabb vagy. Addig te hoztál ki engem mindig. Na, A fűrész, azt lőd már még. Jó, neked nincs távol fegyverem, úgyhogy oda fogok mérnem helyre. Mi van a felnyomban? oké, szépen kérjem a fűrészeket. Hát azok nem kés. Adja! Adjuk! Na, akkor ezt most vigyed és szabadít. Hát öcsém. Hát téged most nem is fogok kiszabadítani. Nem mérek veled semmit. No! De tényleg. Ezt azonnal le kell cserélni. Oké. Ezt kérem szépen. Egy. Kipróbálom. Ó, de jó kari. Kell nekem. Azt ott öld meg helyett. Na jó. Talán meg. Jó. What? Ne! Ó. Ó, még ott is van egy gyerkőt. Ki ne nyíljon. Olyan messziről már csak nem beszélsz el. Szóval. Nyugodtan. Te oda nem tudom, hogy szoktam. Hát én ott. Ezt fogalmam sincs, hogy éltem túl, de valahogy túléltem. Jó, robban. Június. Akarom mondani jól. Most itt valahogy fel kéne mászni. Itt vannak bolondok. Én azokat... Itt két penge van, úgyhogy ne lőj beleék, mert rá fognak esni. Úgyhogy itt kari kell. Nem, neked jobban kell. Nekem már van egy levesem. Van egy 2 levesem. Elcsá. Kardoztam egyet, és a felettem lévő penge szét. Hogy bírok pont a rakétára? Mindegy szabadít, mert még elméletileg nem egy. Ja, még csak plusz egy. De van egy életed még. De tessék. Ikrek? Nem rossz. De lehetne jobb is. Te élsz? Én is Nem. élek. Te is vagy. Ja. Fú. Nem volt semmi. Ez a pálya.
Egyes. Kicsi boss. Ez milyen hosszú? Igazából ez a részem, amikor a harmadik hely. Rám esett egy robban a volt. Jó. Egészen lehetünk. Én megpróbáltam felmászni, de a mászás az nem az én. Szokás szerint megint engem kezdett el lövöldözni, nem tudom. Már van jó. Mondtam, hogy te érts ki a rakétákat, mert én nem tudok mászni. Ha most meghalsz, Speciál lelassító. Wow. jó, úgy néz ki. Ez most már boss, ugye? Hát remélem, már. Valószínűleg. És téged mi rácsapott vele? Következőleg a szakadékba fog. Ja. Igen, ez már boss. Az ezek itt rakéták. az ördög ott bent. Láttad? Az az ördög ott bent. De ezek ott rakéták szép? És ezután még tényleg lesz pálya? Hát de hogyha kinyírjuk meg az ördögöt. Nem most már láttam. Ugye az ügyes. Na, én átmegyek a túlod. Mehet az zászlóhoz. Ugrod! Én mondtam, hogy nem. Ez nyomkövető? Nyomkövető? Az! Telibe. Ennél jobban már el se tudod tolni. Megint oda dobott. Megindulsz rá, meg öbből és szakadékba lesz már. De nekik 6 rakéták van. Annak. Menekülj! Oké, te lőd szét, mert... Oké. Hogy megpróbáljam? Ne. Felülről. Leszek. Bomba. Felülről. Mikor akartál szólni? Velem ne? És majd? Nem, Nem erről megyünk? Predator! Miért nem neked adta? Te jobban tudod használni. Jó. ennek zöld a vére? De te is velem és utána. Csak úgy nem. Ez a rész nagyon hosszú lesz a többihez képest. Nem baj. János. Milyen menő? Te meg kivel vagy, Romax? Te nézd meg, hol ugrálok. Még élek! Ó, és meg mindig élek. Na? Ó, és oda hogy? Gyerünk! Ne szállj! És itt a Mi? De hogy? Várjál már, hát ez nem könnyű. Ez hogy a francba? Nem is látok semmit. Miért én maradtam meg? mert te szedted fel a karit. Miért nem te? Legközelebb szedd fel, hát ezt ne bíznám, ezt a pályát. Az a lényeg, hogy ha tetére mész, akkor ott nincsenek. Mi?
egy pixel. Éreztem, hogy nem. Hát ez... Megnézted, hogy nem. De ott van. Na. Ha szemezgetni akarsz, akkor azt arra majd lesz. De itt van egy ilyen. És ez itt nem fog kinyírni addig? Hányan vannak? Te apád Isten, mi még ilyen is? Ajaj. Én ezt nem fogom bírni megcsinálni, mondtam. De Kari meg annyi kevés van, hogy már ahol adjuk egy pár Karit, hogy még meg is próbálhassa kivinni. Na, most nem rá. Nincs valami restart. Nincs a pályán restart. Van. Akkor restartold már. Azért ez durva, hogy már. Na. Ugye nem az egészet kezdi. Hú. Level, tudod? Level. Oké. Nem. Wow! Ezzel meg De felszed. gyorsan fel kell menni a tetőre, míg el nem kell gondolni. Ki? Jó, menjél, gyorsan. Menj el, én addig kiszabadítom, tiéd a másik kar. Jó, szabadít. Gyerünk. Hogy értem én azt? De termi fog fel a kicsoda. Próbáljunk. Te hogy bírtál itt átmenni? Én gyorsan. De Mit akarsz csinálni? Most hogyan? Retke. Ott akar így gyorsan. oh! Jönnek a rakéták. Honnan? Melyik a rakó? Engem valahogy, miért mindig csak engem lő? Én is ránéztem. De... Ezt át lehet vinni? Hát is egy robbanó hordó vissza. De ezt nem lehet átvinni. De ezt honnan tudod, hogy át lehet vinni? Hát én még van több. Mission failed. És? Láttál már embert, aki kivinni? Vagy hogy? Már jönnek a rakéták. Honnan? Most az egyszerben. Rest in peace. De ez lehetséges pár? Lehetséges. De még senki sem azt lehet látni, aki... Mission Nem ez. Ez is csoda, hogy ide elértem. Mi volt? Egy rakéta. Akkor még mondtam. Hát basszus. Most mondd azt, hogy ez a pálya lehet. La intro. Wow. Na most vagyunk vidám. Ne adjuk meg azt hiszem, hogy felidegeskedünk rá. Én vidám vagyok, engem nem tudsz felidegesíteni. Csak most. Nem, túléltem. Még vidámmal nem szoktam. Felvettem a karit. Igen. Éles. Neked legyen az életed.
az egyszer van egy jó karim. Hoppá! Várjál! És csak magát. Neked sikerült. Hogy lövök hátrafelé rakétát, hogyha előre figyelek? Az mi rakéta jött? Nekem is! Ne! Menjünk ide, menjünk ide! Hol vagyok? Meghaltam valamikor. Fogalmam is csak. Most egy komoly. Amit így jól nem itt ez a dolgozat. What? Ez mi volt? Oh. Figyeld már! Menj feljebb, légy. Ott egy kar. Nem tudom, szerintem meg jó. Kifagy. Nem meg. Részesen hülyeséget akartam mondani. Ezt pedig elneveztem az én pedig másik És csak ki van itt neki? Spec használj majd. Így, ez is jó. Ajaj. Ezt túléltem, hogy a francba? Hogy a franc? Na most ez. Ja, erre. Nem vagyunk benne. Kiszabadítom. De úgy még ott lesz. Egy plusz egy lesz. Igen. Ezt a pályát tükkel tűzdelték karakterek. Ja. Biztosan át lehessen menni. Igaz. What? Miért én maradok életben? Könyörgöm. Miért nem te? Na ide nem Már elég jól állunk. Most már statszelő. Kari! Hol van a kari? Nem! Nem? Vagy menj fel, nem baj. Menj fel, nyomj le, és lesz lefelé. Nem tippeltett. Eddig volt. És most? Akkor nem tudom, akkor szabadíts ki. Azzal pedig van lefogás. Gyerünk! Ott van a... Meg vagy csináljon! Már azt is takari. Ha ezt elrontod, akkor azt a pályát elrontod. Úgy van. Hol nyomod? Már csak egy rakétája van. Vigyázz, te vigyázz jobban a rakétákkal, ne én. Úgy van. Nem tudok ugrani? Nem, mert akkor van neki farc. Úgy nem tudom. Szét kellett lőni azt. Ez az! És én is De tudom. tudom menjen? Nem tudom miért nyertem. Te meghaltál. És akkor hol lesz a hat? És akkor az. Igen. És ez csak négyen? Nem. És ez az utolsó? Jó van ettől. Ez lesz az utolsó? Nem még lesz. Nem ilyen. Akkor... Ez ilyen mindig az. Köszönjük, hogy néztetek. Mr. Willis-szel voltam, és találkozunk a következő 6.